Sziasztok! Egyszer volt, hol nem volt. Volt nekem egyszer egy SMS-el dakom és egy SMS-el fejhallgató erősítőm külön. Ezek nagyon jó minőségűek voltak, nagyon szépen szóltak. Én ugye nagyon-nagyon szeretek jó minőségben zenét hallgatni. Hát a mai fiatalok többsége sajnos nem igazán tudja, hogy mi az a jó minőségű zenehallgatás. Nagyon sokan azt gondolják, hogy ez egyenlő az iPhone-nal, és aztán kezét csokolom, itt megáll a történet. Hát nagyon nem. A jó minőségű zenehallgatás az ott kezdődik, hogy jó minőségű hangcsipet kell a bizonyos eszközbe belehelyezni, amit használunk, és ugyebár ez mobiltelefonoknál annyira nem adja, attól függetlenül, hogy már Yamaha meg mindenféle csipet próbálnak beléjük tenni, ami tök jó, de ezek nem igazán érik el az asztali eszközöknek a minőségét. Úgyhogy Isten igazából ezzel majd akarok később foglalkozni ezzel a témával, most viszont egy konkrét eszközzel fogunk foglalkozni, ki fogjuk csomagolni, aztán le fogjuk tesztelni, meg fogjuk hallgatni azt is, hogy hogyan szól, persze majd nem jogvédett zenével, hanem AI-os zenével, mert csak azzal lehet, tehát reméljük, hogy majd ezzel is ki fog jönni, és akkor a lényeg az, hogy mivel ezeket a cuccokat el kellett adnom, vásároltam most sok-sok év után vásároltam most egy újabb SMS-el dakot, ami viszont már erősítő is, mert hogy most jelenleg passzív Yamaha hangfalakat fogok használni azon a gépen, amire ez a cucc kerül. A többi gépen azokon Mackie monitorok vannak, azokat is be fogom majd nektek egyszer csak mutatni, ezek a CRX 5-ös monitorok, van bluetoothos és nem bluetoothos is. No de most ezzel a termékkel foglalkozunk. Kibontjuk a csomagolásából, először ebből. Nem mondottam még föl egyébként, csak ezt bontottam még föl, magát a terméknek a gyári dobozát, azt még nem. Úgyhogy, amint látjátok, ez még, hát általam legalábbis bontatlan. Az, hogy most előtte kibontotta föl, azt nem tudom. Nyílonokat kapunk, jó, és ilyen helykitöltő van már, csak benne más nincsen. Úgyhogy nézzük a gyári dobozt, nyilván bontott. Hi-Res Audio, ugye nézzük, hogy mi van még a dobozon, ugye azt már láthatjátok, hogy az A50 Pro, tehát az SMS-elnek az A50 Pro-ja lesz ez a készülék. Nem most fogok beszélni a különböző összehasonlításokról egy másik készülékkel, ami még szintén úgy volt, hogy esetleg azt veszem majd meg, ami versenyzett ezzel, tehát ez nagyon könnyen győzte le és nagyon hamar, el fogom majd mondani, hogy miért. Most csak a kicsomagolásra koncentrálunk. High Resolution Power Amplifier, tehát igen, jó, ezek lényegtelen dolgok, Hi-Res Audio minősítés megvan, ezt ma már egyébként, hát hogy mondjam, elég könnyen osztogatják, hogy finoman fogalmazzak, és egyébként pedig rendkívül minimalista a doboz, úgyhogy ezzel sokat nem is időzünk, nincs rajta különösebben más egyébként. Jó, hát ez látszik, hogy ez már igen erősen ki volt csomagolva, vagy egy refurbished darabot kaptunk, vagy pedig egy használtat, vagy nem tudom, visszacsomagolós a távkapcsolója, és ezt vissza is csomagolták a nylon állapotából ítélve, de legalább nézzük a jó oldalát, legalább biztos működik, nem? Legalább egy biztosan működő darabot kapunk. Akik már régebb óta követnek engem, azok tudják, és a másik csatornán meg főleg, azok tudják, hogy én nagyon nem szeretek felbontott terméket kapni, ám bátor, lesz gyárilag lezárt terméket jóformán, már számtech cuccokba sem lehet kapni, nemhogy műszaki cuccokba. Én ettől hülyét kapok, de ez az én problémám. Távkapcsoló. Ugye látható, hogy egy egyszerű vezérlés van, nyilvánvalóan menüvezérlés van, funkciógombbal, tehát igazából erre már sok, tehát ezek a mai modern távkapcsolók, ezek már mind ilyenek, erre sok időt nem kell vesztegetni, és sok gombot sem nagyon vesztegettek rá. Van itt egy SMS-el kártya, ez valami nem tudom mihez van, mondom garancia, vagy pedig klubtagság, és akkor itt van egy hevenyészet leírás arról, hogy hogyan kell beüzemelni a cuccot. Van egy táp, ami nagyobb a tápegysége, jelzem, mint maga az erősítő, ezt már most látszik, brutális ez a tápegység. Egy jóságos ég. Azt mondja, hogy 6,75 A 24 volton. Szorozzátok össze. Mert nem látok rajta wattadatot. Jó, teljesen mindegy. Nyilván meg fogjuk nézni az eszköznek a paramétereit, ki is fogom ide írni, így néz ki a tápegység. Jó, és akkor ez a vége pedig ilyen, amiből megy az erősítőbe.
itt van hozzá a USB kábel, ezt mutatom, mert hogy ez mondjuk lényeges, illetve nem, ez HDMI. Ez a HDMI kábel, jó, oké, tehát ez a HDMI kábel, van hozzá egy USB is, mutatom. Így is van, ha ezt vissza tudom tenni. És akkor itt van hozzá egy USB-C kábel. Ezt majd elmondom később, hogy miért fontos. Jó, hogy ez USB-C-s. Jó, itt majd a konkurens termék, amiről beszéltem, ami szóba volt, hogy azt veszem, azzal kapcsolatos lesz. És itt van, mivel ez Bluetooth-t is tud fogadni, itt van a Bluetooth-hoz az antennája. A terméknek ezt én nem fogom használni, mivel én a hangminőségre megyek, és semmiféle rádiós megoldás nincs olyan jó minőségű, mint a vezetékes. Ezt majd később kifejtem egy videóba. Hálózati kábel nyilvánvalóan, és akkor nézzük, ez semmi. Tulajdonképpen nézzük, lássuk a medvét, így is van. Doboztól megszabadulunk, és akkor bontsuk fel. No, ő az. Tehát ez az, amit mondtam nektek, hogy tulajdonképpen, akárhonnan is nézem, ez a tápegység, ez tulajdonképpen nagyobb, mint maga az erősítő, úgyhogy hát jó, hát így szélességében nem, de így hosszúságában, ez egy hatalmas táp. Tehát ez brutális ez a táp, nem is tudom, még laptopoknak sem mindig van ekkora tápja, csak a nagyobb teljesítményűeknek, amit mondjuk az is indokol, hogy akkor egy picit a paraméterekbe belemenjünk, hogy ez a kis erősítőcske, ez ugye subot, kezel passzív subot, bár nem nagyon lehet kapni már tehát otthoni szobai passzív subot, azok már általában mind aktívak, de ez lekezeli a passzív subot, tehát ugye mérádát, ha valaki nem érteni, tehát ez lekezeli, méghozzá 100 watttal kezeli le, pluszban látjátok, ez a kettő ki van csavarva, tehát ez használatban volt. Tehát most vagy használt eszközt kaptam, vagy használt eszközt kaptam. Itt most már nem nagyon van mit variálni, utolsó darab volt. Tehát ez valószínűleg egy visszavett darab, egyébként megtakarították, megtörölgették, visszarakták, még csak arra sem szánták rá az időt, hogy ezt itt becsavarják. Úgyhogy ez egy visszavett darab, csak remélni tudom, hogy működik, ti lesztek a tanúi. Rögtön az első próbát fel fogom venni, és ti is hallani fogjátok, és ti is meg fogjátok tudni, hogy hogyan szól, és mi van egyáltalán vele, működik, nem működik, nem tudom, de reméljük, hogy működik, és nem azért vitték vissza, mert nem működne. Mindjárt megkeressük az antennát, csak hogy kinézzünk valahogy, és akkor rácsavarozzuk ezt is, nem mint hogyha szükség lenne rá, de tegyük rá. Ne kallódjon. Jó, úgyhogy nézzük az elejét, ugye itt ez, mivel benyomható, ez egy funkcióválasztó gombként is funkcionál, nem fokozatmentes, tehát fokozatok vannak, nem fokozatmentes, de egy funkcióválasztó gomb az már csak ilyen, attól függetlenül, hogy nyilvánvalóan a hangerőt is ezzel állított, hogyha itt a menüben kiválasztod, itt látszik majd a menü, de ezt majd úgy is megmutatom később. Ugye, amit tud fogadni, az HDMI-ről tud hangot fogadni, USB, optikai és egy line bemenete van, 3,5-es jack kell, és egy 12/24 voltos bemenete van, illetve a hangfal kimenetek a bal és jobb oldal, valamint a subnak, tehát a subwoofernek egy igazából 100 wattos, ahogy mondtam, kimenete van, tehát erre mélyet nyugodtan rá lehet kötni, egy passzív mélyet, aminek nincsen saját erősítője. No, így néz ki a kicsomagolás, srácok, különösebben erről nincs is mit elmondani. A paramétereket azokat láttátok, majd még később is kiteszem, hogy el tudjátok olvasni, és akkor én szerintem nagyjából fussunk is neki összerakom a rendszert a Yamaha hangfalakkal, és akkor PC-ről játszunk le majd zenét, és akkor tehát valamilyen AI zenét nyilvánvalóan, ami jogdíjmentes, vagyis hát enyém a jogdíj, mert hogy én csináltam, ezeket én generáltattam, és akkor ezeket lejátszuk vele, és meghallgatjuk, hogy hogyan szól ez a kis cucc.